Akkor elkezdtünk dolgozni, és nemrég hagytuk abba. Közben jöttek a gyerekek, és kialakítottunk egy baráti kort, és beleilleszkedtünk az új világba. Aztán jöttek a szülők utánunk, és egy nagy feladat állt mindnyájunk előtt. A szülők anyagilag és erkölcsileg ránk támaszkodtak, és a mi kötelességünk volt segíteni őket ebbe az új környezetbe, ahol nem tudták sem a nyelvet, sem a szokásokat, és mi részese lettünk a Sandwich Generationnek. És egy pillanatra az apámra gondolok, aki több mint 10 évig volt a Békrezbe, és én próbáltam nyújtani neki gondoskodást és szeretetet, és egyszer a Gyuri azt mondta, hogy mikor bemegyek, mondd meg az apádnak, hogy korábban gyere haza, mert nagyon sok időt töltsön. És bementem, és mondtam, apu, a Gyuri akarja, hogy menjek haza, és szeretnék hazamenni korábban. És az én apám azt válaszolta, tudod, a Gyurinak igaza van, neked is igazad van, de én azt mondom, hogy te maradj itt, és nekem is igaz van. És én ott maradtam. Milyen okosor? Észrevétlenül a gyerekeink felnőttek, és elhagyták a szülői házat, és kisebb-nagyobb sikerrel élik az életüket. Mi továbbra is aggódunk értük, ők viszont nem ismerik azt a tiszteletet és szeretetet, amit mi adtunk a mi szüleinknek. Egyszer csak azt vettük észre, hogy it's time to retire, so I did, és ezzel elkezdődött életem hátralevő része, és azóta minden nap egy ünnepnap. Új környezetbe kerültünk, új emberekkel ismerkedtünk meg, de a régi barátok megmaradtak barátoknak. És köszönetet mondok nektek,